Sziasztok! A mai nap egy kompozit hajót fogunk megjavítani, legalábbis a fartükröt kicserélni, amit itt láthattok. Majd be fogom mutatni azt, hogy mi van rajta, milyen problémákat láttam én, amit miatt ki kell cserélni a fartükröt. Természetesen a maganyag teljes mértékig el van rohadva benne, ez a furatok, illetve a nem megfelelő kialakítás miatt alakult így ki. A részletes leírást azt alul fogjátok megtalálni, milyen anyagokat használtam föl, illetve milyen munkafolyamatokon mentünk keresztül. Ezeket részletesen majd a videó alján fogjátok találni. Sziasztok! Az első és legfontosabb mozzanat feltérképezni a hajótestet, hogy milyen alkatrészeket szereltek be, milyen sérülések vannak rajta. Itt látható, hogy a ráeszkábált magasítás, az például elég rendesen el van korhadva. Itt látható a betörés egyébként, ami a rossz maganyag miatt történhetett, tehát a két lamináló felület összeroppant, magyarán szólva, úgyhogy azokat kell kijavítani. Itt is egyébként egy magasításnak a elkorhadt részét tudom, tehát azt látható, és akkor ezek alapján majd szépen lassan ezeket úgyis le fogjuk szedni, és amikor lebontottunk mindent, akkor fogjuk látni tisztán, hogy mi a feladatunk. Először az első munkafolyamat megtisztítani teljesen a fartükröt, minden salangtól, tehát a segédmotorálványtól kezdve a létráig mindent le fogunk venni róla, és majd csak utána kezdjük magát a fartükröt megbontani. Sziasztok! Eljutottunk addig a munkafázisig, hogy szépen letakarítottunk mindent a hátfalról, a rezgéscsillapítót, segédhajtóművet, illetve a létrát. Ezek után még a létrának a csatjait is szépen leszedjük, illetve kiszedjük a kifolyó csöveket, majd megrajzoljuk a fartükör sémáját, tehát magát a mintát levesszük róla, hogy a maganyagot milyen méretre kell majd kivágnunk. A maganyagot azt egyébként rétegelt lemezből fogjuk csinálni, ezt 18-as tengeri minősítésű vízálló rétegelt lemezből fogom megtenni, amit először lelaminálok, de úgyis majd a munka folyamatán szép lassan mindent el fogok mondani, hogy mikor mit csinálok és miért csinálom. A felhasznált anyagokat szintén el fogom mondani, hogy mikor milyen anyagot használok fel. Átjöttek ezeket a vonalakat, ez pontosan az a vonal lesz, ahol ki fogom vágni a fartükörnek a hátsó lapját. Ez amikor szétbontottuk magát, vagy lebontottuk a fartükörről a fölösleges anyagokat, amiket ráeszkábáltak, akkor látható volt, hogy a fartükröt már többször javították, és hátulról javították. Szóval itt láthatjátok, amikor szépen körbe lett vágva a vonal mentén, egy kb. 5-6 cm-es peremet meghagyva, ami mögé fogjuk becsúsztatni a maganyagot. Itt látható egyébként, hogy hogyan van megjavítva, tehát előzőleg a javításnak a mintáját lehet látni végig a fartükör teljes felületén. No, most, hogy sikerült leszedni a fartükröt, leszedtük magát az egész fartükröt, ez itt látható, itt van az anyag, itt van, ezt leszedtük, látszik, hogy mennyire el van korhadva a maganyag, tehát hogy teljesen szét van korhadva az egész maganyag, ami benne van, úgyhogy ezt szépen ki kell takarítani az egészet, és amikor majd ki lesz takarítva, akkor lesz a következő videó. A lényeg az, hogy ez a perem, ez pontosan azért van, hogy ide fogjuk tudni betenni, berögzíteni magát az új maganyagot, amit természetesen félbevágunk, és a egyik oldalról, illetve a másik oldalról fogjuk becsúsztatni, viszont a két anyagot azt egymásra shifteljük, tehát középen lesz benne egy ragasztás, ami sokkal erősebbé teszi magát az egész anyagot, csak simán be lenne rakva egymás mellé, akkor az labilis lenne, tehát így sokkal jobb, hogyha magát a maganyagot is szinte egy monoanyagot teszünk be a elkorhadt anyag helyére. Neki kezdünk a fartükör teljes letisztításának, úgy, hogy minden egyes szennyeződéstől megtisztítjuk, nem csak ezt, hanem azt a fartükröt is, amit leszedtünk, tehát magát a híjazatot.
Most, hogy lecsiszoltuk a fartükröt, tehát a héjazatot, és megmutatom, megcsináltuk a sablont is, ami alapján megfogjuk, vagy ki fogjuk vágni a maganyagot. Az a lényeg, hogy ez két félből van összeállítva, ugyanígy, ahogy a kartonon látod, átfedéssel. Az átfedés az annyit jelent, hogy itt shiftelve lesz mind a két 18-as rétegelt lemez. Ez pontosan azért van, hogy itt is stabil legyen, tehát itt is egy monoanyag legyen a fartükör maganyagában. Sziasztok! Akkor eljutottunk addig a munkafázisig, hogy most kivághatjuk a fartükörnek a maganyagát, ezt egy rétegelt lemezből fogjuk kivágni, amely tengeri minősítésű vízálló ragasztóval ragasztott rétegelt lemez, ami 18 mm vastag. Tehát, amit megrajzoltunk sablont, a kivágandó fartükör helyére be fogjuk helyezni, tehát a sablon alapján fogjuk berajzolni a rétegelt lemezbe, amit itt láthattok. Ez egy 18 mm vastag rétegelt lemez, ezt fogjuk kivágni úgy, hogy a shiftelésnek külön helyet hagyunk, ami a anyag vastagság 8-10-szerese lesz az átfedés, és réhen le fogjuk szépen gyalulni, és a két lemezt egymáshoz fogjuk ragasztani, úgy fogunk egy teljes monoanyagot kapni, amikor berakjuk a fartükör erősítéséhez. Szóval itt láthatjátok a két kivágott fél darabot. Ezek pontosan azért vannak egy kicsit nagyobbra vágva, mert hogy átmegyünk egy másik műhelybe, ahol rendesen méretre pontosan ki tudjuk vágni, mert dekopír fűrésszel szerintem nem lehet ilyen pontos vágásokat csinálni. Ez pontosan azért van, hogy teljes mértékig illeszkedjen a régi helyére az új maganyag. Anyagot, egy faanyagot, legyen az egy rétegelt lemez vagy bármi, a legelső, hogy minden egyes élt szépen lehúzok, ezt saját magam érdekében teszem meg, mert a lehető legkisebb baleset is, amikor beleáll egy szálka a kezedbe, ez a lehető legrosszabb érzés, és nem fogsz tudni utána dolgozni. Úgyhogy mindenkinek ajánlom ezt a pár percet, a szállja rá arra, hogy minden egyes élt szépen csiszoljon le, úgy, hogy a szálkák ne menjenek az ember kezébe. Aztán utána majd megdolgozhatod az anyagot. A lényeg az, hogy ne legyen balesetet, hogy folyamatosan tudjál dolgozni. A shiftelést elvégezhetjük valójában kézigyalúval is, de szerintem sokkal egyszerűbb gépi gyalúval megcsinálni. A lényeg az, hogy az anyag vastagság elvileg az előírások szerint 8-10-szeresét kellene megcsinálni, de ez esetben elég a 6-szoros átfedés a két anyag között. A lényeg az, hogy teljesen összesimuljon a két anyag, tehát amikor a shiftelést egymásra borítod a két elemet, akkor ez teljesen síkban tudjon össze ragadni, és úgy fogjuk tudni betenni majd a helyére. De majd ezt akkor, amikor be fogjuk laminálni a helyére, majd akkor elmondok mindent részletesen. Most, hogy elkészült a második lapnak a shiftelése, most összerakjuk a kettőt, egymásba fordítjuk, és meglátjuk, milyen munkát végeztünk. Lássuk! Hát úgy helyezem el, hogy mindenféleképpen megadja azt a síkot, amely egyébként a hajóba bekerül, és a berajzolt síkokat is meg fogja adni.
Egyébként még ide teszünk egy vonalzót, ez tényleg egyenese, tökéletesen megfelel, a síkoknak teljesen jó, és még a sablont is rátesszük, lássuk, hogy is néz ez ki, amikor majd, hát a sablont, amit berajzoltunk egyébként a hajó mintája alapján. Itt van az átfedésünk, nem tudom mennyire látszik, hogy hova van benyilazva, hogy meddig kell tartani a shiftelésnek, de majd ezt megmutatom nektek közelebbről, idehozom a kamerát, és elvileg akkor be van helyezve minden helyére. Tehát, hogy elkészült a második része is a shiftelésnek, most láthatjátok, hogy illeszkedik össze egyetlen egy monoanyaggá maga a maganyag a két shiftelés által, hogy az ott össze lesz ragasztva az a sré ív, és ezért nagyon jó kötést fog majd biztosítani nekünk. A sablon, ami ki lett vágva, az itt be van rajzolva a nyilakkal, hogy meddig kell érni a shiftelésnek, pontosan addig ér egyébként a shiftelés. Ha elvesszük innen a sablonokat, akkor látszik, és az is, hogy meg tudtuk tartani a teljesen egyenes síkot, ami egyébként a hajónak a motorkút felőli része, úgyhogy akkor csak így tovább. Nos, visszajöttünk a másik műhelybe, le van vágva a maganyag, úgyhogy gyorsan be is próbáljuk a helyére, hogy megfelel a méretezésnek, és hogyha minden rendben van, akkor szépen letisztítjuk a teljes hátfalat acetonnal, majd aztán jöhet az üvegpaplan, biaxiális szövet, és újra üvegpaplan, tehát 3 réteget fogunk most rálaminálni elvileg, aztán majd meglátjuk, hogy haladunk, jó? Úgyhogy először is próbáljuk bele a maganyagot. Nos, akkor gyere utánam, hogy lásd, hogy mit csinálok. Jó? Szóval, miután beraktuk a maganyagot, úgyhogy látjuk, hogy stimmel, pontosan méret azonos, úgyhogy egy kicsit majd megemeljük a szélső anyagot, és akkor teljesen frankon átfedésbe megmarad. Ez a rés, ami a kettő között van, ez körülbelül egy olyan 4-5 mm, ez pontosan arra elegendő, hogy a maganyagra újra rá tudjunk laminálni, illetve a laminálás után majd visszajön az eredeti hátfal, amit szintén többször át fogunk laminálni, összesen 6-szor. Ez ugyanúgy üvegszál szövettel és biaxiális üvegszál szövettel, illetve üvegpaplannal fog történni. Sziasztok! Most, hogy megszilárdult, illetve megkötött a maganyag teljes egészében, a következő fázis az lesz, hogy az ékeket el fogjuk távolítani, illetve lecsiszoljuk, letisztítjuk a maganyagot a kipárolgó parafin anyagtól, illetve az ékeket a kivágás síkjában fogjuk eltávolítani, tehát nem kiütjük oldalra, ezzel egy lukat képezve az ék helyén, hanem síkban el fogjuk vágni egy rezgőcsiszolóval, illetve egy rezgővágóval. A tisztítás után jön a laminálás, amit ugyanúgy poliészter gyantával fogunk megtenni. Rálaminálunk körülbelül 5-6 réteg üvegszövetet, és az üvegszövet után jöhet csak maga a héjazat visszahelyezése az eredeti állapotba.